Sziasztok, én Matthew vagyok, és most bemutatjuk a Mesterem C16-os szerver, azaz a Yoda Skyfall-t. Ez egy jó kis Skyblock szerver, nekem nagyon tetszik és bejön. Na hát akkor nézzük is, mit kell csinálni. Először is itt vagyunk a spawnon. Körülnézzünk, hát igen, itt vannak a küldetések, miket kell majd csinálnunk. Természetesen megkapjuk a ajándékot is, amit érte jár. Hát akkor menjünk is a szigetünkre. Beírjátok, hogy pedig Izland, és nektek is generál egy új szigetet. Itt is vagyunk. Hát akkor kezdjük szépen a földet meg takarítani nekünk. Láttam már Béta Máska dolgozik, egyébként most itt van velem. Hello. És együtt csináljuk a szigetet. Te vágj ki a fát, én szedem a földet. Jó. Ilyen célszerű így kezdeni, hogy a földet kiszeded. A füvet azt nem ajánlatos, mert a fű az még fontos lesz az idők során. Én azt hagyom. Még a szélsőt még lejjebb terjed majd. Igen, kaptok 2 darab homokot, ha jól emlékszem, de mindjárt kiderül. Egyébként ez is, mint minden más. Hopp, ezt nem akartam kiszedni. Hát kiszedtem, nem baj. Nézd, itt nyugodtan ássuk ki. Mindjárt ki tudsz jönni, látod így? Ugye 2 darab homokot kaptunk. 3. Jó, hát bocsánat, akkor 3. De minél több van, annál jobb. Én azt mondom. Ezeket még bőven kiszedhetjük. Hopp, azt nem kellett volna. Kiszedem. Hát igen, kezd sötétülni, de annyi a jó, hogy 20 blokkon belül még nem spawnol nekünk szörny ide a szigetünkre. Ha jól tudom, hát én nem tudom. Remélem nem fog. Természetesen letöltő linket küldök, a kliens letöltő linket és persze szerver IP-t, mindent mellékelek a videó alatt. Hát igen, írtak is, hogy hol lehet cuccokat szerezni. Majd azt is elmondom. Minél több feladatot csinálsz meg, annál több dolgot kapsz. Egyelőre annyival kell beérned, amennyit ugye van neked a chestbe, illetve a sziget adott. Fa, stb. Szerintem ültessünk is egy fát majd valahova. Van facsemetéd? Nincs. Hát az úgy pont jó. Hát akkor kérek valakitől a spawnon. Hát ha van olyan barátságos ember, aki tud adni nekem. Akkor itt egy kis vágás lesz, és akkor Hát majd jövünk. itt akkor egy kicsi vágás lesz. És akkor mindjárt jelentkezünk facsemetével az élen. Hát itt is vagyunk, kaptunk facsemetét. Egy jó barátunktól, még jó, hogy megtaláltuk a spawnon. De akkor ültessük is el. A fű nem tudom miért nem akar lejjebb terjedni, de elég jó lenne egyébként. Na mindegy, nem vagy, ettől függetlenül megcsináljuk a kőgenerátort. Utána a kolléga megcsinálja, és hát megcsinálom majd én inkább. Hogy lássátok igazániból, hogy is kell. Igen, azt megköszönnénk, ha adébb mennél, légy szíves. De kell a jeget, jó. És akkor a lávás földöt tesszük ide. Még világítás is van. Természetesen örökvizet valahogy kell csinálnunk, ettől kifolyólag. Célszerű egyébként ide csinálni az örökvizet. Ahol ez a generátorunk siketedett. Igen, nem nagyon szeretnék leesni egyébként, mert hát szóval, na. Légy szíves, ha van nálad, föltegyél oda. Hova? Ide ebbe a lyukba, ha most ki tudom.
földet, és akkor így, köszönöm, köszönöm. Hát akkor szerintem mind láttatok, hogy kell generátort csinálni. Hát egyébként jó, van amikor obszidián sikerül, de hát akkor valamit elrontottunk valószínűleg. Igen, célszerű így csinálni egyébként. Kiásod magad alatt. Az első feladat szerintem majd lassan meg is lesz egyébként. Az első feladatot célszerű azt megcsinálni, hogy 64 kődarab. Szóval megépíted a kőgenerátort, az is egy feladat, és hogy van 64 köved, az is egy feladat. Ilyen zúzott kő. Na hát szerintem ennyi is volt, remélem megjön a kedvetek a Skyblockozáshoz, illetve a Mesterem C Skyfall szerveréhez. Mindent mellékelek videó alatt, és ez egy nagyon jó kis szerver, szóval mindenkinek ajánlom. Na, sziasztok! És gyertek játszani!